Szintén primitív függvényekről lesz szó. Számítsuk ki a következő függvény primitív függvényét. Integrál gyök 1 - x négyzet dx. Két módszert alkalmazunk, ilyen típus számoltunk a parciális módszernél, elvégezzük azzal a módszerrel, és megpróbáljuk megoldani a helyettesítési módszerrel is. Tehát ugyanezt a gyakorlatot két módszerrel. Hát a parciális módszerrel, ha visszaemlékezzik, aki nézte a videót, az ilyen típust szorozzuk, osztjuk magával a gyökmennyiséggel. Tehát úgy tekintjük, mint egy nevező, tehát lesz 1 - x négyzet számlálóba, tehát gyök 1 - x négyzet osztva négyzetgyök 1 - x négyzet. Tehát az ilyen típust a 4-es, 5-ös videóban primitív függvények 4, primitív függvények 5, azt hiszem ott tárgyaltam. dx. Külön választjuk, lesz 1 per gyök alatt 1 - x négyzet dx, ezt azonnal képlettel ki tudjuk hozni, plusz, ott -x négyzet van, de a mínuszt az integrál jel elé a belül hagyjuk, meglátjuk miért. Az x négyzetet felírjuk x, szorozva -x, x-el -x, az -x négyzet, a -x jön a számlálóba, osztva gyök 1 - x négyzet dx. Így előkészítjük a parciális módszert, nem írtam fel a képletet, azt hiszem, hogy mindenki tudja, hogy integrál egy függvénynek a deriváltja szorozva a másik nem deriválva, vagy f derivál szorozva g, szoroz egyenlő f szer g a jobb oldalon, egyik sem deriválva, mínusz integrál f szorozva a második függvény deriváltja. Hát ezt az utolsó integrált számítjuk ki a parciális módszerrel. Az első, hát ez a táblázatból azonnal megvan, hogy integrál 1 per, ha lenne itt nem 1, hanem a négyzet - x négyzet, az egyenlő arcsinus x per a, tehát arcsinus x per 1, vagyis x egyszerűen, mert az egy a nevezőbe nem érdekes, plusz a második integrált, az x meghagyjuk, és a -x per gyök 1 - x négyzetet felírjuk, mint magának a gyökmennyiségnek a deriváltja. 1 - x négyzetnek a deriváltja dx. És elő is van készítve itt a második integrál. Az elsőt azonnal kiosztuk képlettel. A második integrálnál van egy függvényünk nem deriválva, másik deriválva, tehát ez a bal oldal kész van, az egyenlő tovább, arcsinus x plusz jön a kettő függvény szorzata, egyik sem deriválva, tehát x szorozva gyök 1 - x négyzet mínusz integrál x-nek a deriváltja, leírom, bár a deriválatnók azonnal, az 1 szorozva gyök alatt 1 - x négyzet
dx. És ahhoz, hogy ezt rendesen elrendezzük, érdemes magát az integrált i-vel jelölni, ugyanis el fogunk jutni x-nek a deriváltja 1, tehát megkapjuk pontosan magát az i integrált. Tehát ez nagyon egyszerű, a parciális módszernél végeztük ezt, tehát ez egyenlő arc színusz x plusz x gyök 1 mínusz x négyzet, és mínusz x-nek a deriváltja 1, tehát 1-szer gyök 1 mínusz x négyzet, az gyök 1 mínusz x négyzet dx, igen ám, de ez nem más, mint maga az i integrál. Na most, ha ezt átvisszük a másik oldalra, akkor ez 2i, végosztva 2-vel, tehát következik azonnal, hogy maga az i integrál, ami nem más, mint integrál gyök 1 mínusz x négyzet dx, az egyenlő, hát ezt a részt elosszuk 2-vel, 1-2, arc színusz x plusz 1-2 szorozva x szorozva gyök 1 mínusz x négyzet plusz egy állandó. És megvan maga a primitív függvényünk. Ez nagyon egyszerű, parciálisan nézzük helyettesítéssel. Hát helyettesítéssel kicsit komplikáltabb, de nagyon, mikor a határozott integrálokhoz jutunk, akkor ezzel a módszerrel nagyon érdemes dolgozni. Tehát második módszer, a helyettesítés. Hát az i integrál az egyenlő négyzetgyök 1 mínusz x négyzet dx, és itt már is rátérünk helyettesítésre, legyen az x egyenlő színusz t-vel. Akkor a dx a színusz t-nek a deriváltja koszinusz t dt. Na mostan, hát ennek csak akkor van értelme, a gyök alatt x, ide is odaírhatom, hogy gyök alatt 1 mínusz x négyzet csak akkor pozitív, és nem nulla, mert beszorozva önmagával a nevezőbe is megjelenik, tehát itt minden áron ilyen kikötést kell tegyünk, hogy x mínusz 1 eleme kell legyen, másképp nem tudunk vele dolgozni, tehát itt szintén x eleme a mínusz 1 intervallumnak, hát ha x eleme színusza egy t számnak, az tudjuk, hogy mínusz plusz 1 között változik, tehát lehet mínusz 1 és plusz 1 is, de itt azt az mínusz 1 való egyenlőséget kizárjuk, mert akkor nem lenne értelme. Nézzük meg, hogy ha x egyenlő színusz t-vel, akkor a dx az koszinusz t, hova jutunk. Határozott integráloknál, itt az integrálási határokat is majd számítjuk, de most csak egyszerűen behelyettesítjük. 1 mínusz, ha x négyzet a színusz t, akkor x színusz t, x négyzet színusz négyzet t. Színusz négyzet t.
és a dx az nem más, mint cosinus t dt. Hát az integrál, azt tudjuk, hogy 1 mínusz cosinus négyzet t alapképletből az cosinus négyzet t szorozva a dx-ből következik cosinus t dt. Ez nem más, mint... Na most ez kijön modulus cosinus t, modulus cosinus t, gyök alatt cosinus négyzet t, szorozva cosinus t dt. Na most vegyük azt az esetet, amikor ez pozitív, tehát még jobban leszűkítjük. Persze lehet külön venni mínusszal és plusszal. Ha x mínusz 1 plusz 1 között van, akkor a szinusz, a t az lehet akármilyen változó, a cosinus szintén mínusz 1 plusz 1 között van, de mínusz 1 0-ig a modulus az negatív. Tehát vesszük azt az esetet, amikor a cosinus pozitív. Akkor ez egyenlő tovább. Hát lehetne két integrálra bontani, amikor negatív és pozitív, de most már, hogy egy mínusz lesz a cosinus előtt, az nem lényeges, ugyanúgy oldjuk meg. Tehát lesz integrál cosinus t szorozva cosinus t dt, ez integrál cosinus négyzet t dt. Most ezt lehetne szintén parciálisan, a cosinus négyzetét írhatnunk cosinus t szer cosinus t, és az egyik cosinus t-t felértjük, mint színusznak a deriváltja. Vagy én javasoltam, hogy valamelyik videóban, hogy a szinusz vagy cosinus a páros kitörő hatványon van, akkor ezt írhatjuk egy cosinus négyzet t1 plusz cosinus 2t, duplázódik az argumentum, de viszont a hatvány kitevő 2-ről 1-re csökken per 2 dt, felbontjuk két integrálra, 1 per 2 integrál dt plusz 1 per 2 integrál cosinus 2t dt. Hát az első 1-2, hát integrál dt vagy egyszer dt, az egyszerűen t. Plusz 1-2, na most lehetne helyettesíteni, de én ezt annyira egyszerűen banálisnak látom. A 2t egy új változó y-nal, és akkor cosinus y, tudjuk, hogy a sinus y annak a primitívje, de a cosinus 2t-t honnan kapjuk? Sinus 2t per 2. Plusz egy állandó, és akkor vissza kell térni az x változóra, tehát ez lesz 1 per 2, a t az, most itt nézzük meg a t, hát a sinus t egyenlő x-szel, akkor a t egyenlő arc sinus x.
itt nem is kellett, ha x egyenlő, tehát ha t mínusz plusz 1 között van, vagyis x mínusz 1 plusz 1 között van, akkor a t egyenlő arc színusz x-el, akkor a t, azt tudjuk, hogy mínusz pi per 2 plusz per 2 között van. Tehát t eleme a, hát ha mínusz 1 plusz 1, akkor mínusz pi per 2, pi per 2, és akkor még könnyebben lehet magyarázni, nem is kell itt 2 integrálumon csuk. Mínusz pi per 2 plusz per 2 között a koszinusz 0-1 között van. Tehát következik, hogy koszinusz t eleme a 0-1-nek, vagyis pozitív. És akkor nem kell 2-t, az előbb nem vettem ezt észre, semmi gond. Na most, ha színusz x, itt megjelent nekünk színusz 2x, folytassuk itten, egyszerre helyettesítünk ezt t, plusz 1 per 2 szorozva. Na most a színusz 2t az 2 színusz t, koszinusz t, törve az egész 2-vel, ez a 2 lemegy, plusz marad egy állandó, és akkor t-t tudjuk helyettesíteni r színusz x-szel, a színusz t-t x-szel, és itt van nekünk koszinusz t, hát koszinusz t moduluszban, de ha itt van, akkor ez pozitív, ez gyök alatt 1 mínusz színusz négyzet t, az egyenlő gyök 1 mínusz, mivel a színusz t x, akkor színusz négyzet t 1 mínusz x négyzet. Tehát akkor az egészet most már tudjuk helyettesíteni, 1 per 2 arc színusz t, vagy arcus színusz t, plusz 1 per 2, hát a színusz t az láttuk, hogy x, szorozva a koszinusz t az gyök alatt 1 mínusz x négyzet plusz egy állandó. És össze lehet hasonlítani a két eredményt, ugyanazt kaptuk, parciálisan, illetve helyettesítési módszert alkalmazva. Ez a második helyettesítési módszer nagyon előnyös, amikor határozott integrálunk van, amikor integrál a-tól b-ig 1 mínusz x négyzet dx-ünk van, akkor sokkal könnyebb vele dolgozni, mint a parciális módszerrel. Köszönöm szépen!